Sziasztok! Nagyon sokan kérdezitek, hogy a kormány valóban hozzá fog-e nyúlni a lakossági megtakarításokhoz, miután bejelentették, hogy meg kéne mozgatni azt a 6-7 ezer milliárd forintot, amivel a lakosság rendelkezik. Én egy valamit tudok. A miniszterelnöknek nagyon kell a pénz, mert hogy Brüsszel nem ad. 11 ezer milliárd forintot tart vissza az Európai Unió, tehát nagyságrendileg ennyit kellene összekalapolnia, ha úgy tetszik, összelopnia a miniszterelnöknek. Tavaly a drágulásnak köszönhetően 3000 milliárd forinttal több adót szedett be tőletek, mint amit eredetileg tervezett, tehát 3000 milliárd már megvan. Jövőre, többek között azáltal, hogy megemelik a benzin jövedéki adóját, 1000 milliárd forinttal többet fognak majd behajtani. Akkor már 4000 milliárd van meg. Hiányzik még 6-7 ezer milliárd forint. Mindenki döntse el maga, hogy mit néz ki ebből a kormányból. Annak idején elvették a magánnyugdíjpénztári megtakarítást, azt mondták, hogy majd visszakapjuk, azóta se kapta vissza senki. Szóval ezt az egészet csak úgy lehet megakadályozni, úgy lehet megmenteni az ország vagyonát, a lakosság vagyonát, ha minél hamarabb kiharcoljuk az új választást. A Néppártyán mozgalom pontosan ezért küzd, új választásért. Mentsük meg az ország pénzét, a ti pénzeteket, ehhez kell egy életképes ellenzék. Mi Nagykőrösön legyőztük a Fideszt, úgyhogy senki nem mondja, hogy nem lehet megcsinálni. Ember kell a gátra, gyűjtjük őket. Maradok a Néppártyán.